Sárközi Attila T.T. László, aki vagyok, azaz Sárközi Attila tudatosan táplálkozó László. Én megmondom neked, hogy én tudatosan táplálkoztam. Én etes haraptam mellé, mindvégig tudtam, hogy eszek. Közben olvastam a címkén, hogy mi van benne. Hát liszt, az szokott benne. Só, az is. Cukor, de az is. Lisztjavítószer. Kérem, hát lisztjavítószer! A lisztjavítószer! Elképzelem a szakácsot Gyuriót a szépen. Jaj, elromlott a liszt! Hát de miért nem ütök ezt terelők? Én a terelő megforraszlak forrasztópálcával. Utána olvasom, hogy mi van még benne. Térfogat növelő. Térfogat növelő! A térfogat növelő. Térfogat növelő. Térfogat növelő. Hát de ki eszi meg a térfogatot? Hát de ki teszi bele? Hát főzöm neki a felesége térfogas levest. Az nem jó, de legalább sok. Ez pici a hülyeség. Nem nagyon, nem kisebb. Nem sokkal nagyobb, nem sokkal kisebb. Nem egyenlő, nem picivel kisebb, se nem picivel nagyobb. Ez X akkora, mint a kőolaj finomító. Hát kőolaj finomító! Hát kőolaj finomító! Elképzelem az a gyárat, mennek keresztül, kasul a csövek, menjen szomorúan a kőolaj. Finomodik, finomodik, finomodik. De amíg kijön, az még mindig eleve nagyon rossz. Hát nem minden kezdtek valami jobban, mint például a krumpli. Nem is kell a gyár, csak a fazi berakod a krumplit, mert viszont már finom. Ennyi? Nem tudom tovább. Ennyi más nem be.